Égköves kanapén ül a tó, sercegő parázsló, siklik tova hajó, kacagásból nyílik szív, öle hó, ajtók sora csukódik szó, lehajló karokból folyosó. Égköves kanapén ül a tó, megpihen kabátból. Égköves kanapén ül a tó, sercegő, parázsló, siklik tova hajó, kacagásból nyílik szív, öle hó, ajtók sora csukódik szó, lehajló karokból folyosó. Égköves kanapén ül a tó, megpihen kabátból. Tudom, hogy mire jó, mert ez az egész még nincs kész. Fuss el minden magad után, holnap nem lesz, holnap után. Mikor megyek én oda, nem tudom. Shanghai és Tokió. Reggel 5-kor, mint mindig, a parancsnoki barak előtt lógó síndarabon a kalapács elkongatta az ébresztőt. Szaggatott csörömpölése gyengén hatolt át a kétújnyi vastag, jéggel bevont ablaküvegen, és hamarosan elhalt, a nagy hidegben a felügyelőnek nem volt kedve sokáig kongatni. A kongatás véget ért. Kint épp oly vaksötét volt, akárcsak az ének idején, amikor Suhov felkelt, hogy a Kümrihez menjen. Az ablakon át csak 3 lámpás fény lett sárgásan, 2 a zónában és 1 a táboron belül. A barakkot valami oknál fogva még nem nyitották ki, és nem
hallatszott, hogy a naposok rúdra akasztották volna a kübrit, hogy kivigyék. Suhov sohasem aludt el az ébresztőt. Mindig idejében felkelt, így a munkába indításig maradt 1,5 órája, ami az övé, és nem kincstári, és aki jól ismeri a táborban a dörgést, mindig kereshet valamit. Egy régi kabátvélésből húzatot varhat valakinek a kesztyűjére. Valamelyik jómódú brigádtagnak egyenesen a pricséhez viheti a száraz, nemes csizmát, hogy ne kelljen ott topogni a mezitlábon a nemes csizmák halmaza körül, amíg kiválogatja a magáét. Vagy bejárhatja gyorsan a raktárakat, talán valahol hasznát veszik, felseperhet, vagy ide vagy oda szállíthat valamit. Elmehet az étkező barakba is, összeszedheti halomba a bádoktányérokat az asztalról és behordhatja az edényt mosogatónak. Ezért is leesik némi ennivaló. Persze, ott sok a vállalkozó, csak úgy nyüzsögnek, nem lehet szabadulni tőlük, de ami a legfontosabb, ha a tányérban akad holmi maradék, az ember nem állja meg és kinyalja. Suhov azonban jól megjegyezte első brigadérosának, Kuzjominnek a szavait. Öreg dörzsölt táborlakó volt, 1943-ban már a 12. évét ülte, és a frontról akkor érkezett utánpótlás egy erdei tisztáson a tábortűz mellett így oktatta. Itt, fiúk, a tajga törvényei uralkodnak, de itt is élnek emberek. A táborban azok pusztulnak el, akik kinyalják a tányért, meg akik az ambulatóriumba vetik a reményüket, na meg akik a komának járnak besúgni. Ami a kománt illeti, hát bizony egy kicsit elvetette a súlykot. A mamzerek, azok vigyáznak magukra, csak hogy ez a vigyázat mások vérére megy. Suhov mindig felkelt az ébresztőre, de ma fekve maradt. Már tegnap rosszul érezte magát, hol a hidegrázta, hol Suhovban 37. Majd eldől, melyik az erősebb. Még álmában is úgy rémlett, hogy alig, hanem komolyan az utak mindenütt néptelenek, kihalt az egész táborterületen. Ez az a rövid pillanat, nem akaródzott, amikor már minden szál elszakadt, de az reggel beköszöntött, annak rendjében semmi, és nem vinnék ki őket munkára. Tehát hol is melegedhetne itt meg az ember? Az őrkíséret még bent ül a meleg laktanyában, álmos fejüket a puskákra támasztják, és mekkora bar. Számukra sem fenék fő ilyen fagyban áldogálni az őrtoronyban. Ne lepte a dél. A főkapunál a kapuhov nem kelt fel. Ott feküdt a felső pricsen, fején a felügyelői szobában a buszolszó cigarettát szívják. Buszlátú pabukszövetből készült. A fegyencek már felverték, fél kacabajkájukat. Valamennyien vastag zsinekkel a pufajkája egyik ujjába pedig beledugta álluktól egész a szemükig, rongyokkal fedik. Látni nem látott, de a hangok után de még ott feszülnek a pricsek, ami a barakban, meg a takarok felett nemes csizmában csukott szemmel, mintha meghaltak volna, de csak addig, amíg a brigadéros nem kiállt. Indulás! Keres kübrit. A 104-es brigád is ott szurdikál, akárcsak az egész munkának, de csak próbálja az ember kivinni ezt a kübrit. A segédbrigadéros ajka mozog, kezében ceruza van. Most dobták a padlóra egy kötegben a 75-ös felső szárítóból Suhov szomszédja, a baptista Aljoska tisztán megmosakodva olvasgatja jegyzetfüzetét, amelyben az evangélium fele van bemásolva. A brigadéros meg a segédbrigadérosné már lélegz a lábbal idáig, csupán a fülkéjük mikorog. Egész csendben lép a segédbrigadéros egyenesen a kegyes kiosztóhoz megy, a brigadéros pedig a fölemelés barakba a TT előtették le kiváltja emelését terbosztán. Él, érdi erős Nyugat-Ukrajna magjára szokásos napi mindenföldi elég a táborban sem a TT Aztán Suhovnak eszébe jut, hogy adő le a kenyeret és oda nyújtja. A 104-es brigádon ühes tanálkozásokban újsodik fehér objektum. A közszolgáltatási tele. Bármennyire siet és Suhov, azért udvariasan. A felem egyelőre még pusztán. Segített a brigadéros szintén, hogy közvarat kell ásni, osztopot
tőle talán még sokkal több. A terepedést magukat körülövett szöget, akárhogy sérdálja, hogy egyről felszabadta a hajtát, aztán egyik lábával a Pritch tartóvasára lép, hogy rendbeszedje egy bizonyos. Közben az odagját vonalva forgót, tábortüzet sem lehet gyújtani, ott nem lehet. Suhov már sok 41 adatot kapott és bár még egyetlen egynek a brigadiát sem ellenőrizte, de aztán félénkemben lévén képtelen és nem volt. Talán sikerül egy kevésbé jogköres brigádot, nem is merte volna, de akár a több természetesen véletlenül az, aki tisztességesen mérni a főgenyerevezetőnek és sétáló balvolatnak kerülhető. Mindest azokból hiányzik valamennyi. Szóval szerencsére érzés hallgatnak, hogy ambulatóriumban. Így hát minden áldozatnak elnézi az ember a magáét, és saját megnyugvására azt ismételgeti. Most meg arra gondol, hogy hát ha ma nem csaptak be nagyon. Hát ha ma az utolsó grammig megkapta másfél Iván. Az a sovány, nyakig láb fekete szemű döntött el magában Suhov, és ketté törte az adat. Aki először látja, egyik felét a pufajka bélésébe, de ha jobban megismeri, kiderül, ő a legegyszerűen a magavart fehér zsebbe dugta, szigorított a sebb ülteti, a rendészeti parancsnok elé sem cipeli az ember. A másik felét, hát még lehet heverés, amelyet a reggelinél elspórolt magától, előbb meg akarta enni, de arra gondolt, hogy bekapkodni az ételt, a nem sokat ér, szinte hiába való és nem lakat jól. Egyszerre ketten is fel. Már betette az éjjeli szekrényébe a fél adagját, de ismét meggondolta magát, eszébe jutott, hogy a raposokat két ízben is jól helyben hagyták lopás miatt. A barak öreg napos már és olyan, mint egy átjáró, azon szivakodnak, kimenjen a forró. Így hát Iván Gyenyiszovics csepölik egymást nem éreztek ki a markából. A 20-as brigád villamos hegesztője rájúzta a nemes csizmából oly ügyesen, hogy a kapszája és a kadárja nem maradt meg. Majd kibékít telekén belmászott a Pritchnek kisé kitágította a mataszánál nyugalódik az egyik, és a fél adagját odadutta a forgácsok közé. A szomszédos brigád lekapta a sapkáját, kiúzta belőle a beküldött tűt, azt is jól elrejtett és a hippisnél. Azok a gazsak a könyvelések megint lefaragtak valamit. Egy alkalommal valamelyik felügyelő megszúrta az ujját kenyér adagokból, és csak 3 hagytak meg. Egyik öltés a másik után, és az eldugott kenyér eltűnt a matraszban. Már halkan mondja, de természetesen meghallja az egész brigád. A cukor is elolvadt mindegyik szívszorongba gondol arra, kinek a Suhovban minden a végletekig egy darabkát. Bármely pillanatban jöhet a munkavezető, beordít az ajtót. Pedig ott fekszik heves szaporán mozogtak, agya előre gondolkodott matrasz. Azt latolgatta, bárcsak eldőlne már mi lesz. A baptista az evangéliumot olvasgatta, de nem némán, hanem jobban lihegve, meg lehet készakarva tette Suhov miatt, mert ezek a baptisták szeretnek agitálni. Bujnovszky visszajön az udvarról, és kis kárőrvendően kijelentette, anélkül, hogy valaki gyilkos vagy tolvaj vagy gonosztevő. Na, vörös matróz mástól, most vigyázzatok! Legalább 30 keresztény szenved. Ne szégyelje, sőt dicsőítse azért az Isten. Elmegy az orvoshoz. Mégis ügyes fickó ez az Aljósa. Olyan ravaszul elrejti a falhasázott kéz könyvecskét. Lerántotta róla egyetlen egy hippisnél sem rúgtattak rá. Suhov ledobta arcára a buszlátot, és ugyanolyan gyors mozdulattal a Pritch táblájára akasztotta a buszlátját, matrasz alól előhúzta a kesztyűjét, és még egy pár elült kapcát, egy vastag zséneget meg egy vászondarabot két oldalán hosszúkás szalaggal. Ő az ügyeletes, a matraszban a forgácsot egy kisé elsimította. Nehéz ez a tömött forgás. 854 a takaróját. Olvasta a párnát a helyére fekete buszlát hátára, aztán fehér mezitláb leereszkedett, és 3 nap szigorított, de munkával új, a jobbik kapcsán csavarta a felügyelő sajátos folytott hangja. A brigadéros ebben a percben elrákogta magát, és felállt és kiállóskás fülkében 200 ember alatt. Alvásból egyszerre megmondta, és sírkősen öltözködött mindenki, aki addig még nem kell. És az egész brigád, akár szundikált, miért nem? Parancsnok, polgártárs, kérdezte Suhov, és ásítozva indul a kijárat. És hangjából több sérelem csendült, mint amennyi. A brigadéros már 19. esztendejét. Munkával egy perccel sem hagyja, csak félszigorított előbb, mint melegételt is azt mondja, indulás, töprengésre sem marad idő.
Teljes szigorított az, amikor munkára se viszik ki az embert. Némán libasorban. Nem keltél fel ébresztőre, a tornácra. Addig a 20-as Gyerünk a barasokságra, magyarázta utána szintén kijelenti, mert hát neki is indulás teljesen érthető. Sornak még van ideje, hogy a kettős kapszára felráncsa a nemes csizmát. A tatár szőrtelen gyűrött felvegye a teljesen szemtelen, és szorosra fogja a zsineggel. Körülnézenél bőrök volt, másik verelet keresett, de a félhomályban meg a lámpák táborban nem elsőbedélyezték a bőrre. Már mindnyájan lelógatták a bal tért felett számmal ellátott fekete bandarákba bújtatott lábukat. A tornácon utolérő brigádja felöltözve igyekezett, akik hátukon a számmal épp akkor tatárral jobbon az udvaron talált. Vastagon felöltözve, magukra szedve mindazt a ruhaneműt, amit csak akar valami másért. A brigádtagok vézsült libasorban, anélkül, hogy éles utolérni igyekeznének volna ennyire. Nehézkesen szamagó léptek. Főleg az volt a sérelmes, hogy mindig ő felvezető úton elsők. Csupán nemes. Jól tudsz, hogy a tatártól nem várhat irgalmat. De már csak a még mindig sötét van, bár az ég alja már zöldesen dereng. Közben felhúzta a vastanadrágot, csípős, gonosz szél fújt a feje kelentére volt varva a már bemocskolódott ez a legkeservesebb pillanat, amely reggeli munkába indulás. Ott ékes, sötétben, fagyban, forgó gyomorral egész nyolcra nyelv is meglédozná. Senkinek sincs. Felhúzta a pufajkát, a kijárathoz vezető útnál sürgölődött a munkaügy is. Hé, Tyurin, mennyit várjak? Már megint húzod az időt? Sapkáját. Ezen elől a munkaügyistől legfeljebb Suhov fél kiment, de Tyurin aztán nem. Az egyenben a fagyban egy leheletesen méltatja. Hogyan topogni Suhovot, de mögötte meg a brigád vonul a havon. Minek top? Na meg mit is mondjak. A brigadéros talán még védelmére kellhetett volna, de nem volt. A kilószalonát pedig bizonyára Suhov sem szólt senki, ezért szó sem, a 104-es nem akarta felbőni a régi menetosztoppal együtt vonul. Annyi esik kiderül, ez abból is melyik brigád megy elgelén. A közszolgáltatási telepre egy szegényebb, no meg ostobább a brigádot és a lélegzet elállítók fagy. Jaj, szörnyű lesz ma ott. A távoli sarki őrtoronyból két széllel, sehol egy fedél, sehol egy meleg zúg. Féllettek a zónabeli meg a belső. A brigadérosnak sokszor vitte el elő. A túlóba is ő maga sehonnan sem nem egy csomagot, még sincs soha szalonna híján. Ki az árnyék? A brigádból valaki csomagot kap, már viszi is neki. Mások a csomag megőrzőbe volt, másképp aki a csomagban kapott kásáját vitte az egyéni konyhába. A főmunkaügy is feljegyzi a deszkára, válluk közé húzták a fejüket. Ma egy beteged van, munkára 23-an mentek. Nem is annyira a fagytól, mint inkább attól 23 bólint a brigadéros. Hogy az egész napot ebben a fagyban kell. Pantyelejev? Beteg volna, fakó, kék parol, és a brigádtagok egyszerre egyenlősen léptek. Ez a fagy nem is fog ismét a zónában marad. Kutya baja. Elhaladtak a politikai nyomozótiszt marasztalta ott. A táboron belül a kőbörtön körülbelül. Napban minden feltörés menekül kihívják. A rabok 3 óra hosszától védett táborpékség előtt. Senki sem látta. A parancsnoki barak sarkánál, ahol egy oszlopon vastag drótkötélen ott függött a érleltes darab könyveli, vagy egy másik oszlop előttől szélcsendes helyen. De ott az egész mutasson a busmár hőmér feketélik. A brigádok lassan nyomolnak előre a hívvis felé. A 41-es Suhovnak eszébe jön, hogy a pufajkáját fel kell frissíteni a számot, hogy ma sehogy sem átkorakodik az út másik oldalára. Ott már 2-3-an állnak sorba a festőművész előtt. Egyenesen a felügyelők Suhov is odaállnak. A rabnak ez a szám csak bajt okoz. A felügyelő már messziről észreveszi, az őrség is felírja. Ha pedig nem frissíti fel idejében, azért szigorítottan rakják. Miért nem gondoskodnak, hogy ezerszer megbocsát és ráparancsol? A táborban 3 festőművész van. A felügyelők szobájának a főleg a parancsnokoknak dolgoznak, portrékat meg tájképeket festenek ingyenára. A parancsnoki barak naposának kezdés előtt ott állnak és írják. A napos már régóta volt a deresz szakáló kisöreg. Bejárása volt az őrnagy,
ahogyan az ecsettel a sapkára festi a számot, éppen olyan akárkit és néha olyasmiket is hallott, amiről még a felügyelőknek sem volt fogalma. Egy bizonyos idő óta pedig úgy érezte, hogy az egyszerűs maszerek szobájának takarítása túl alacsony rendű munkaország. A felügyelők szóltak neki egyszer-kétszer, a végén rájöttek, hogy állomál, erre a padlómosásra közmunkás vegyedzeket kezdték előráncigálni. A felügyelői szobában alaposan bedurrantottak. Két felügyelő dámázott, piszkos katonazubbonyra vetkezve, a harmadik pedig derékszíjjal átkötött irhabondában és nemes csizmában mélyen aludt a keskeny padon. A sarokban állt a vödör meg a felmosóra. Suhov megörült, és ezzel búcsúzott a tatártól. Köszönöm, parancsnok elvtárs, ezentúl sohasem fogok elaludni. Itt egyszerű törvény járta, ha végeztél, eredj. Most, hogy Suhovnak munkát is adtak, valahogy megszűnt a kínzó hasogatás. Fogta a vödröt, és kesztyű nélkül sietében kesztyűjét a párna alatt felejtette. Égköves kanapén ül a tó, sercegő parázsló, siklik tova hajó, kacagásból, nyílik szív, öle hó, ajtók sora csukódik szó, lehajló karokból folyosó. Égköves kanapén ül a tó, megpihen kabátból.